A 2020-as év a bátaszéki székelyek baráti körének életében is jelentős változásokat hozott. A 2020-as évet igazándiból úgy kezdtük, mint minden másik évet, bár nekem ez annyiba változott, hogy január 27-én engem választottak az Egyesület elnökévé. Egy 30 éves ciklusnak lett igazából vége, de csak személyi váltás történt, maga az irány az ugyanaz, hiszen a hagyományokat megélni szeretnénk, ugye könnyen vagyok, hiszen előttem már nagyobb emberek nagyobbakat mondtak, és ezeket csak fel kell idézni. Tehát amikor azt mondják, hogy hagyományőrzésről van szó, akkor eszembe jut Csiki Béla bátyám, aki azt mondta, hogy a hagyományt nem őrizzük, mert nem rab, és nem ápoljuk, mert nem beteg. Tehát a hagyományt megéljük. És akkor amíg a vírus nem jött be, addig eszerint ettünk. Megtartottuk az éves közgyűlésünket, megtartottuk a székely unokák báját, a hatodikat, megtartottuk a disznóvágásunkat, és szépen haladtunk afelé, hogy az év rendes ütemben fog zajlani, nagyon sok mindenbe volt tervezve, de aztán valahogy föntről úgy gondolták, hogy egy kicsit pihenj mindenkinek, és aztán vissza kellett húzódjunk. Ugye jött a március közepétől jött a bezárkózás. Amikor lehetőségünk volt, elnökségi üléseket tartottunk, amikor lehetőségünk volt, akkor énekpróbát, táncpróbát tartottunk, amikor nem lehetett, akkor természetesen mi is betartottuk azokat az előírásokat és szabályokat, amiket be kellett tartani. A nehézségek ellenére is nagy fába vágták a fejszéjüket. Bátaszéken a Kossuth Lajos utca 25-ös szám alatt épül és újul a Székelyek háza. A korábbi vezetőségnek is voltak már ötletei azzal kapcsolatosan, hogy valamelyest létre kellene hozzunk egy saját tulajdont, egy saját ingatlant, egy saját szobát, egy saját helységet, ami a célt szolgálná, hogy mindenkitől függetlenül összetudjunk gyűlni. Ha van egy disznótoros vacsoránk, akkor ne kelljen sorba álljunk egy helységért, amikor szeretnénk egy rendezvényt csinálni, akkor furán fog hangzani, de hogy ne kelljen senkihez alkalmazkodni, hanem tényleg magunk tudjunk lenni, és magunknak tudjunk programokat szervezni ott, ami csak a miénk. 6 évvel ezelőtt egy fiatalos kis társasággal, már majdnem 7 éve, újra kezdtük a bátaszéki székelybált, aminek 2 évtizedes múltja volt, majd kimaradt 7 év. És ezt a 7 évet szakítottuk meg azzal, hogy újra kezdtük. És az egyik ilyen alkalommal, talán 2 évvel ezelőtt lehetett, amikor éppen töltött káposztát készítettük a bál estéjére, és fölmerült, hogy milyen jó lenne, hogyha ezt nem úgy kellene megcsinálnunk, hogy egyik évben egyikünknél jövünk össze és csináljuk, másik évben másikunknál, és harmadik évben harmadikunknál, hiszen 3 házas pár ötlete volt a bál újjászervezése, hanem lenne egy közös helyünk, ahol mi ezt meg tudnánk csinálni, és nem csak 6-an, 8-an, 10-en lennénk, hanem akár az egész egyesület össze tudna fogni, vagy legalábbis annak az aktívabb része, és akkor 15-en, 20-an jó hangulatban ezt meg tudnánk tenni. Az ötlet innen indult. És akkor egy picit jegeltük, hiszen egy ilyen elképzeléshez pénz kell. Először is ingatlan kell, pénz kell. Első körben az önkormányzat felajánlott nekünk egy ingatlant, amely a város másik részén, a Baross utcában található, de az annak a jogviszonya nem volt teljesen tisztázott. Ezen kívül a Kossuth utcai ház mégiscsak központibb helyen van, és ideálisabb is a 115 tagot számláló egyesület számára. Május elején megvásároltuk ezt az ingatlant, még úgy, hogy tagi kölcsönként befizettünk az egyesületbe, és így tudtuk megvenni az ingatlant, hiszen a későbbi pályázatnak az volt a feltétele, hogy az egyesületnek már egy tulajdonnal kell rendelkezni. És aztán jött a jó hír, hogy a miniszterelnökség nemzetpolitikai államtitkárságának támogatásával a Bethlen Gábor alapkezelőtől 30 millió forintot nyertünk erre a projektre. Hát ha azt vesszük, hogy augusztus 16-án, amikor a józsefalvi búcsunk volt,
akkor az egész megemlékezést itt kezdtük az udvarba, és egy keresztet állítottunk föl, ugyanis a székelyek, ahova költöztek, mert azért hányta vetette őket a sors, de mindig ahova költöztek, az első lépés az volt, hogy egy keresztet állítottak, és kérték a Jóisten segítségét. Valahogy így gondoltuk mi is, hogy ezzel kezdjük, tehát akkor még egy kapavágás itt nem történt, úgyhogy ha azt számoljuk, akkor 4 hónap alatt eljutottunk odáig, hogy az új épület alapozása, falazása és már a tetőszerkezete is készen van, illetve hát egy be nem tervezett dolog volt, hogy a majdan elkészülő tájháznak is új tetőt álmodtunk meg. Ez többletköltséget jelentett, viszont az épület tartósága és a látványa is megkívánja azt, hogy és meg is érdemli az épület, hogy ő is új tetőt kapjon. Mint említettem, 30 millió forint jött a Bethlen Gábor alapkezelőtől. Ebből ugye 5 millió forint a vételár, tehát 25-tel indultunk, hogy elkészítsük az épületet. De ahogy itt az előzetes beszélgetésekben is említettem, rengeteg jó szándékú ember van itt Bátaszéken, és hál' Istennek az Egyesületen belül is. Úgyhogy kaptunk olyan jellegi támogatást vállalkozóktól, akik esetleg Bátaszéken is dolgoznak, és itt is van a telephelyük, és rengeteg munkát, anyagiakat felajánlottak, de van a megyében is olyan vállalkozás, aki történetesen az építőanyagot beszerzési áron szolgáltatta nekünk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy jól állunk az anyagiakkal, de hát szerintem aki mostanában járt a tűzépen, az tudja, hogy nem 2 forintos dolog egy ilyet fölhúzni. De vannak egyéni befizetések. Vannak, ugye az önkormányzattól is kaptunk támogatást, ami tisztelettel köszönünk, és én bízok abba, hogy ahogy épülünk és szépülünk, egyre több embernek jön meg majd az a kedve, hogy nem feltétlenül anyagiakkal, de társadalmi munkával, vagy esetlegesen olyan eszközökkel tud bennünket támogatni, aminek majdan ez a ház otthona lehet. A pályázati határidő szerint április elejére kéne elkészülni a kivitelezéssel, de az elnök szerint ez lehetetlen, így biztosan élni fognak azzal a jogukkal, hogy meghosszabbítsák a határidőt, de a 2021-es Józsefalvi búcsúra biztosan elkészül a közösségi ház.